kapus, még egy lehetőség, gól! Most dől el, a csereként beállt Schäfer a gólszerző. Schäfer András vagyok, Szombathelyen születtem, az Illés Akadémián és az MTK-ban nevelkedtem, majd az MTK felnőtt csapatában mutatkoztam be az NB1-ben, 17 évesen és 11 hónaposan, jól emlékszem, és rá egy évre az NB2-be játszottam, utána visszakerültünk a csapatra az NB1-ben, ott játszottam, jól emlékszem, 14 mérkőzést, majd tavaly a téli felkészülés alatt a Genoához szerződtem, ahol fél évet töltöttem, később a Chievo Verona együttesénél voltam újabb fél évet, majd Dunaszerdahelyre igazoltam. Legelőször azt hiszem nyáron keresett meg az együttes, akkor azonban a Genoa nem nagyon szerette volna, hogy Olaszországon kívülre kerüljek, de benne már akkor felmerült a lehetőség, szerencsére idén sikerült megállapodni a két klubnak, úgyhogy nagyon örülök, hogy itt vagyok, és hogy végre sikerült bekerülnöm. Hát, hogy tudtam, hát igazából minden magyar srác szerintem tud a Dacról, tehát ez egy elég híres klubnak számít, főleg Magyarországon, úgy gondolom. Hát azért mondtam, hogy örültem, mert ugye nagyon kevés játék lehetőséget, őszinte sem ennyit csak kaptam Olaszországban, és látom itt, hogy bánnak a magyar játékosokkal. Elég csak a Kalmás volt itt, a Vida Kriszt és a Vida Mátét mondani, így felmutatni példának, ők is gyakorlatilag nagyon felfeleivel a karrierjük, amióta ide kerültek, és hát folyamatosan a válogatott közelében vannak. Nyilván nekem egyelőre még az U21-es válogatottság így az első számú kérdés, de ez mindenképpen egy ilyen meghatározó pont volt. Tehát nagyon szimpatikus volt maga a csapat, másrészt pedig ugye, azt már korábban hallottam, ez egyik volt szlovák csapattársamtól, hogy milyenek itt a körülmények, és most már jól magam is megtapasztaltam. Tehát tényleg nagyon, nagyon jó körülmények között ez a csapat. Ugye a szurkoló táborára is elég híres ez a klub, hiszen azt is mondta a csapattársam, hogy gyakorlatilag egyedüli szokott teltház lenni Szlovákiában, és itt van a legnagyobb átlag nézőszám. Nagyon sok videót láttam a szurkolásról és a mérkőzésekről, a derbikről, úgyhogy nagyon kíváncsian várom, már nagyon szeretném már én is megtapasztalni élőben. Mindenki nagyon rendes volt, csapattársak nagyon segítőkészek. Nyilván még az elején főleg csak inkább a magyar srácokkal beszélgettem. Más nemzetiség, hanem magyarok is egyébként nagyon rendesek voltak velem, mindenki segített. Az edzői stáb, az még úgy látom a csapatnak is új, tehát velük még annyit nem tudtam beszélni. Kíváncsian várom a folytatást. A itt dolgozó embereknek viszont nagyon pozitívak és nagyon segítőkészek mindenben. Hát így visszagondolva, hogy egy év Olaszország után, ahol senki nem beszélt se angolul, biztos, hogy sokkal jobb. Gyakorlatilag egy ilyen, mint hogy hát otthon érzem magam, lehet mondani. Tehát egyáltalán nem úgy gondolok erre, hogy most én egy más országban lennék. Hát mindenképpen szeretném, hogy a csapat minél előrébb végezzen, és egy európai kupa szereplésre esetleg selejtezőre oda tudjunk érni. És saját részemről pedig minél szeretném felépíteni magam, és minél többet játszani. Szerintem egy ilyen box-to-box játékos vagyok, elég sokat tudok futni, szeretek védekezni, viszonylag sokat védekezek, és szerintem az agresszivitásommal tudok hozzájárulni a csapat sikereihez főleg. Jól kanyarodik be a labda, jön a fejes és vezet az MTK. Ha jól láttam, akkor a fiatal Schäfer András a gólszerző. Nagyon szépen emelkedett, és
az ötös vonaláról maga biztosan fejelt a hálóba. Hát ennyi kell az MTK-nak, egy pontrúgás, és jön Schäfer.